Szombat este Belgiumban a WBA középsúlyú kontinentál bajnoki címéért húzott kesztyűt Harcsa Norbert. A magyar bunyós egy színvonalas, szoros mérkőzést vívott a fehér orosz címvédő Mikalaj Veziajlu ellen, mely végül 10 menetben a bajnok győzelmével ért véget. A vereség ténye nem, viszont a pontozás aránya fájó nekünk magyaroknak, hiszen a belga pontozó 2, a francia 3, míg a dán Jan Christensen egyetlen menetet sem adott Harcsának. A meccs valós képét jól mutatja, hogy a WBA által kirendelt supervisor Jesper Jensen és a mérkőzést Budapestről végigkövető WBO bíró Kovács Bence szerint is ez egy döntetlen körüli mérkőzés volt. A végeredmény szerencsére nem vette el a kedvét Harcsának a folytatástól, hiszen tudja, hogy jó úton jár a siker felé, és ezt az utat kívánja folytatni a jövőben is. Belül nagyon élveztem. A Misi meg Pimpa egész végig nyugtatott, hogy nagyon jó, nagyon jó. El voltok álljában, szerintem azt hitték, hogy itt nagyon nagy baj lesz. De nem, most komolyra fordítva a szót. Tegnap eléggé csalódott voltam azért. Ott is úgy éreztem, hogy nagyon, nagyon szoros, és lehet, hogy nincs meg, meg valószínűleg nincs meg. De a 10-0, meg a 8-2, az azt gondolom, hogy az nem fette a valóságot. Misivel ott beszéltük, hogy egy döntetlen lett volna talán az igazságos, de valami így kellett ennek alakulnia, megnézzük, hogy milyen lehetőségek vannak ezután, és akkor meglátjuk, hogy mit tudod. Mindenképpen épülésemre szolgált ez a meccs, azért Öcsibá is mondta végig, nem szokott dicsérgetni senkit, ez egy világklasszis volt. Tehát egy igazi jó bunyós volt, és nagyon-nagyon kicsi múlott. Úgyhogy ha úgy alakul, hogy van még jövőm az ökölvívásban, remélem, hogy úgy alakul, akkor olyan önbizalommal kell belállni, hogy ilyenek sem okozhatnak problémát.